Leonardo da Vinci egyik legnagyobb zsenie a zsenik korának, a reneszánsznak. A polihisztor, a magányos, ellentmondásos ember. Aki olyan álmokat álmodott, amilyeneket előtte soha senki. Aki olyan dolgokat is látott, melyeket a kortársai elképzelni sem tudtak. 500 évvel később még sok mindent fed a titok homályra. Fedjük hát fel a titkot. Ki volt ez az ember? Leonardo da Vinci. Második rész. Milánó, 1482. Leonardo levele Lodovico il Morohoz. Folytasd. Tudok könnyen szállítható és erős hidakat építeni, oly célból, hogy üldözzük az ellenséget. Egy város ostrománál el tudom vezetni a vizet az árkokból. Tudok létrákat és más ostromgépeket készíteni. El tudok pusztítani minden várat és erődöt. Biztos sérthetetlen harckocsik. Az ellenség közé. Igen. És a kocsik nyomában a gyalogság. Gyere be! Te, az a Leonardo vagy, az a zenész, akit Lorenzo Medici küldött hozzám Firenzéből. Aki úgy játszott azon a különös hangszerem, mint egy lanton. Az vagyok. A levélben, amelyet nekem írtál, nagyon sokat ígértél. Túl sokat. Még azt is írtam, amennyiben a fent említett dolgok valamelyike lehetetlennek tűnne, szívesen bemutatom fenséget kertjében. Való igaz, hogy ti toszkánok fecsegők vagytok. Á, Cecilia. Tegye hát próbára. Donna Cecilia, csak ezt kérem. Ej, ti kottnyeres asszonyok. Na gyere csak ide, a kis kedvenceddel. Cecilia Gallerani. Hogy van a kutyuskád? Jó levett? Cecilia Gallerani 16 éves, és Lodovico Moro kedvese. A herceg hivatalos mennyasszonya Beatrice d'Este, ugyanis ez időtájt csak 6 éves. Na eredj, hagyd a férfiakat dolgozni. A lombardiai nők született bájával, amely mintegy enyhíteni hivatott a férfiak faragatlanságát, Cecilia gyengéd mosolyával tompítja Moro nyerseségét. Hát a leveledre majd visszatérünk. Addig nézz széjjel Milánóban, ami bizony nem Firenze. Itt fecsegés helyett munka járja. Na menj! Írd. A legkeresztényibb francia király ő felségi. Talán ennél a találkozásnál fontosabb a Lombardiával való találkozása. Milánó csak ugyan pompás város. Vizek szelik keresztül kasul, amelyek áruval megrakott bárkákat hordoznak a hátukon. Csatornák, víziutak szolgálják az ipart és a kereskedelmet. A vizek adnak életet a malmoknak és a szövőszékeknek. 70 000 takács munkálkodik a vászon és selyemkészítésen. A víz mindig izgatta Leonardo képzeletét. Csodálatos szerkezeteihez, amelyekkel fel akarja szabadítani az embert a munka rabsága alól, hajtóerőre van szüksége. A gőz, a villamos energia, a robbanó motor még a jövő zenéje. Milyen hajtóerőre számíthat Leonardo?
Elsősorban a víz erejére. A víz, amelynek dühével szemben az ember védtelen. A víz a soha meg nem nyugvó elem. Rohanó vizek, árnyak, homályba vesző távlatok. Leonardo megtalálja az egykor megsejtett, ködbe hanyatló távlatokat. A festészetről szóló értekezésének egyik lapján ezt jegyezte fel. Ha szabadban lévő alakokat festesz, feküdjék közöttük köd, olyképpen, hogy a fény ne váljon el élesen az árnyéktól. Ahogyan a hosszú lombardiai szürkületek sötétje védelmez minket. Figyeld meg alkonyatkor a férfiak és nők arcát. Mennyi báj és kecsesség ül rajtuk. A lombardok sem egyformák, a nők bájosak és merengők. A fény és árnyék csodálatos játéka tükröződik a homályban lévő házak küszöbén felbukkanó arcokon. Leonardo mester! Már 2 napja keresem magát. Nem emlékszik rám? De Predis vagyok. Ambrogio de Predis. Igen, persze. A Concezione rend megbízott, hogy fessek egy szárnyas oltárképet a fivéremmel együtt a Nagy Szent Ferenc templom számára. A középső táblára egy madonnát akarnak. 800 lírát fizetnek. Én és a fivérem arra gondoltunk, hogy maga festhetné meg a középső táblát. A szüzet. A szűz egy angyallal. Egy angyallal, aki se férfi, se nő. Egy angyallal, aki mosolyog. Aki mosolyog. Egy évi milánói tartózkodás után ez volt Leonardo első megbízatása. A szerződést 1483. április 25-én kötötték meg. Ma is megtalálható a milánói közjegyzői irattárban. A kép a Louvre-ban van. A híres Sziklás Madonna. A Sziklás Madonna valami újat képvisel a festészetben. Leonardo az illuzórikus mélységet, amely alakjai perspektíváját adja, megtolja a levegő távlatával. Ez, írja Leonardo az értekezésében, egy másik fajtájú távlat. Amelyet én levegő távlatnak nevezek. A kép komoly elismerést váltott ki, és megnyitotta Leonardo előtt az udvar kapuit. A szobrász testi erejével alakítja ki művét, verejtékezve, miközben arcát ellepje a márványpor, akár a liszt a péket. Míg a festő a legnagyobb kényelemben ül a képe előtt, kiöltözve, és járatja ecsettjét a kalapács ütés zaja nélkül. Sőt, olykor zenekísérettel is. Micsoda zene! Leonardo mester újabb meglepetése. Bravo! Muzsikál, csengettyűz és dobol. Erről nem is írtál a leveledbe. Ügyes. Megmondtam, hogy ez a Leonardo valóságos varázsló. Na, hogy haladsz a képeddel? Ha óhajtja fenséged megnézni. De megnézem ám. Pompás kép. Mintha csak élne. De miért ez a mókus? Miért nem a kutyáját Egy tartja? pillanat. Menj csak, menj. Fenség, a Hermelina hűség szimbóluma. A Sziklás Madonna megkapó szépsége megnyitotta Leonardo előtt az udvar kapuit. Bizarr allegóriákkal hízeleg Mórónak. Hé, mi ez? Ez a fa a bárkában. Mi ez a szederfa? A szederfa latin neve Morus alba, igaz? Morro. Móró, ahogy fenséged mondta. Móró, amint a hercegség bárkáját irányítja. Oh. A fejtörőt. Íme egy képrejtvény. Fogja megfejteni. Újabb rejtvény. Netán ez is valamiféle rejtvény. Ez egy emlékmű. Apja ura emlékére. Nem, ez túl költséges. Ennyi bronzból legalább 100 ágyút lehetne önteni.
100. Vadászunk egy bizonyos állatra, és minél többet kapunk el belőle, annál kevesebbünk van. És minél kevesebbet kapunk el, annál többünk van. Mi az? Minél többet kapunk el, annál kevesebbünk van. Minél kevesebbet kapunk el, annál többünk van belőle. Minél többet, annál kevesebb. Minél többet kapunk el, annál kevesebbünk van. Mi az? Mi lehet? Nem tudom. Minél többet kapunk el, annál kevesebbünk van. Na, mi ez, he? Na, mi az? Gondolkozzatok! Na, miféle állat? Nem. Tör csak a fejed rajta. Bravo! Akarjátok tudni, mi az? A poloska! A poloska! Bravo! Az udvarok, és főként Lodovico il Moro udvara kifinomult, de egyszer s mind barbár volt. És Lodovico, aki legendás írű ünnepségeket rendezett és előadásokat Leonardo da Vinci zenéjével és díszleteivel, a legvaskosabb mókáktól se húzódozott. Azért időztünk ennél az epizódnál, mert megvilágítja Leonardo jellemének egyik különös vonását. Éveket töltött a hatalmasok körében, kegyeik elnyerésén buzgolkodva. Kortársai tanúsága szerint vidám, elegáns, elmés férfi volt, igazi világfi. Igazibb talán ez az éjszakai Leonardo. Az elegáns udvaronc, aki nappal találós kérdésekkel szórakoztatja az uraságokat, éjjel magányosan folytatja anatómiai tanulmányait. Mester! Én 10-nél több emberi testet boncoltam fel. Lefejtettem minden húst az erekről, hogy a csupasz véredényeket lerajzolhassam. És e rajzok elkészítéséhez nem elég a kutatás iránti szeretet, mert megakadályozhat benne az undor vagy a félelem, a feltárt, feldarabolt holttestek szörnyű látványától való félelem. És ha ezt is legyőzted, lesz-e elegendő tudásod a rajz elkészítéséhez? Hogy minden képesség megvolt bennem, azt 120 kötetre tervezett anatómián fogja bebizonyítani. Egyáltalán miért kezdett bele Leonardo e tanulmányokba? Kezdetben csupán azért, hogy alaposan megismerje a megrajzolandó vagy megfestendő alakjait. De nem éri be az Eleven modell taglejtéseinek puszta lemásolásával. Tudni akarja a mozdulat okát, hogy miért kerül ilyen helyzetbe a kar, és nem másmilyenbe. Ezért tanulmányozni kezdi a kart mozgató izmokat, majd a csontokat is, amelyekre az izmok tapadnak. Mindeddig a tanulmányai bármilyen elmélyültek is, egy festő tanulmányai. De kielégíthetetlen tudásszomja szenvedélyes érdeklődést vált ki belőle az emberi testnek nevezett csodálatos szerkezet iránt. És nem csak azért, hogy úgy tudja lefesteni, ami ennek az kívülről látszik, hanem hogy megismerje belülről is vérerek, idegek, izmok alkotta összességének valóságában. Kiindulva tehát egy karmozdulat ábrázolásának problémájából fel akarta tárni a kart mozgató okokat. A festőként elkezdett tanulmányokat tudósként folytatja, és folytatni is fogja, időnkénti megszakításokkal élete végéig. Mondanunk sem kell, hogy tervezett anatómiai műve az értekezés az anatómiáról, amely oly sokkal gazdagította volna korának tudományát, befejezetlen maradt. És soha nem látott napvilágot, mert újabb és újabb tanulmányok ettől a tervétől is elvonták Leonardót. Olyan tanulmányok,
amelyekben mindig festészeti problémái vezették bele. Így ütközött például, miközben azon fáradozott, hogy alakjainak nagyobb plaszticitást adjon, a sztereoszkópia problémájába. Miért látunk plastikusan? Miért nem egészen egyforma a jobb és a bal szem adta kép? Az egyik kissé jobbra tér el, a másik kissé balra. És a két kép összképe, amely egyik oldalától a másikig, mint egy magába öleli a tárgyat, érzékelteti annak térfogatát. De hogyan látunk? A szem segítségével. Leonardo tanulmányozni kezdi a szemet. Állítom, hogy a látás minden lényben fény által keletkezik. A fény által, amely a szembe a pupillán keresztül hatol be. A szem pupillája a belé hulló világosság vagy sötétség szerint változik. Ezzel védi a természet a szemet. Ha ingerli a sok fény, összehúzza a pupillát. Leonardo az elsők közt jött rá, hogy a szem egy sötét kamrához hasonlatos. Mi egyáltalán a fény? Leonardo a fény problémájával is szembenéz. És lerakja a fotometria, vagyis a fénymérés tudományának alapjait. A fényét, amely hullámokban terjed. Ahogyan a vízbe dobott kő körül gyűrűző körök képződnek, úgy terjed körkörösen a hang a levegőben. És úgy hinti szét fényét körkörösen minden világító test a környezetére. Részt vettünk tehát a ma csodálatos vállalkozások egyikében, amelyek lángelmét jellemzik. Tisztán festészeti problémákból kiindulva újabb, egymáshoz kapcsolódó problémák tárulkoznak fel előtte. Ő pedig mindegyiknek a végére akar járni. De a problémák olyanok, mint egy lánc szemei, egy véget nem érő láncéi. Dédelgetett műve az értekezés a festészetről nem is készült el. Anatómiai tanulmányaiból hajnalban tér haza Sivár otthonába. A herceg hajlandó megcsináltatni a lovat, de sürgősen. Cecília. Hajlandó megcsináltatni a lovat, de sürgősen. Sürgősen. Cecília. Drága Donna Cecília. A ló. Francesco Sforza, hatalmas lovasszobra. Végre. Megpróbáltam, nem is eredménytelenül, ágyamban fekve felidézni a tanulmányozott formákat. Dicséretes és hasznos rögzíteni a dolgokat emlékezetünkben. Francesco Sforza a nagy ős tiszteletére állítandó emlékmű gondolata mindig foglalkoztatta az utódokat. A herceg már 15 éve, 1473-ban felkérte mérnökét, Bartolomeo Cádiót, keressen neki egy szobrást, aki bronzba tudná önteni az emlékművet. De a kívánt kolosszális méretek, 7 méteres magasság mindenkit elriasztottak a feladattól. Matteo da Civate és a Mantegazza fivérek rézlemezből megcsinálták volna, de a Sforzák ragaszkodtak hozzá, hogy bronzból öntsék az egészet. Így az emlékműről csak beszéltek, vállalkozni senki sem mert rá. Ezért írta Leonardo ajánkozásában egyszerűen, hogy megcsinálom a lovat, mint egy ismert tényre hivatkozva. Móró végre rászánta magát, és Leonardo haladéktalanul nekilát. Mert Mórónak sürgős. Leonardo tökéleteset, eszményien szépet akar alkotni. Minden elébe kerülő lovat megfigyel, lerajzol. Íme a feljegyzései. Messer Morello pejlovának szép a feje és a nyaka. A solymász fehér lovának szép a tompora. Giulio lova csupa izom.
Első elgondolás szerint ágaskodó lóra helyezné Francesco Sforzát, amint az lesújt egy elbukott ellenségre. De aztán nyugodtabb figurát gondol ki. Hasonlót az azóta megsemmisült páviai Regisoléhoz. Mórónak sürgős. Mégsem áttalja egyéb munkákkal megterhelni Leonardót. Elsősorban a milánói dóm kupolájának megtervezésével. De a legnagyobb megterhelést Leonardo számára egy páratlan pompával megrendezendő ünnepség előkészületei jelentik. Egy ünnepségé, amelyet majd csak úgy hívnak, paradicsomi ünnepség. Vigyázz, lassan a hajtással, senki se kerget. Hé, te ott fenn! Fagyjuzd meg a fogaskerekeket! Erős a nyikorgás, még meghallják a teremben. Varázsló. Ez az ember kész varázsló. A paradicsomi ünnepséget Lodovico il Moro rendelte meg Gian Galeazzo hercegnek aragóniai Izabellával, a nápolyi király lányával való nászára. Ez a házasság része Moro politikájának, aki ekkor még leplezi a hercegség birtokba vételére irányuló szándékát. Lassabban, együtt a zenével! Izabella nagyon fiatal volt. Köszönöm. Lodovicónak köszönjük meg. Köszönöm. Csillagok gyertyái! Gyújtsátok meg azt a két fentit! Kialudtak! Azt a kettőt fenn! Jobbra! Kialudtak! Esküszöm, varázsló. Sokba került, de megérte. A tűz kész? 3 grácia indít. Így most jó. Készülődj, mindjárt te jössz. Gloria
Figyelj! Gyorsan, gyorsan! A kocsit! Adj gőzt! Készülj a fákjával! A kazánok már izzanak! Tűzfüggöny! Kocsi, indít! Fákjákat eloltani, eloltani! És gőzt! Sok gőzt! Indíts a kocsit! Nap. Erre még én sem számítottam. Oh, bravo! A híres paradicsomi ünnepséget a kortársak valamennyien bámulattal és csodálattal emlegették. Bellincsóni szövege megmaradt, de Leonardo rajzainak nyoma veszett. Ezért a bemutatott látványosság szükségszerűen a mi képzeletbeli rekonstrukciónk. Az esetleges tévedésekért bocsánatot kérünk. A Sala della Asse a Sforza palotában, 1489 tavasza. Leonardo mester. Én vagyok, Alamanni. Megírtam és elhoztam a levelet. Köszönöm. Mint barátja és mint firenzei kötelességemnek éreztem. A Magnificónak, Firenze hercegének szól. És nekem, mint Firenze követének el kell küldenem, de előbb felolvasom ennek. Köszönöm. Az igen tisztelt Lodovico úr megbízásából kérem kegyelmességedet, hogy küldjön számára Firenzéből egy mestert, aki el tudja készíteni apja Francesco Sforza bronz emlékművét. Jó lehet, e munkával Leonardo da Vincit bízta meg, de meggyőződése, hogy nevezett mester soha nem készül el a szoborral. Köszönöm. Márko! Igen, mester? Márko! Gyere le, abba hagyjuk. De a festéket? Nem csak mára. Végeztünk, elviszük a rajzokat. Igen. Milánó. Nem az egyetlen város, és a Sforzák sem az egyedüli urak Itáliában. Arra túl jó vagyok, hogy csak fákat pingáljak. Vagy csináljam a hókusz-pókuszt az ünnepségeire. Na mindegy, befejeztem. Elmegyek. Itt hagyom Milánót. Hé, gyertek! Elmegyünk! Csak hogy Lodovico utasítására újabb udvari ünnepségre kénytelen idejét és zseniét pazarolni. Ezúttal Lodovico il Moro Beatrice d'Estével kötendő Frigyének megünnepléséről van szó. Leonardónál új tanítvány bukkan fel. San Severino gróf tornajátékáig. Nos, ezekből a szörmékből készülnek majd a vadember kosztümök. Á, a szörmekosztümök. Kis csibész. Mert a játék közepettáján egyszerre csak a küzdőtérre zúdítok egy csomó vadembert lóháton, keleti barbároknak öltözve. Szörme, arany, tollak, drágaköves pajzsok, akik váratlanul, mert senkinek sem szabad tudnia róluk. Természetesen. Az emelvényhez rontanak, hogy elragadják a... Menj innen! Szégyentelen. Hogy elragadják a gyanútlan hölgyeket, akik persze szörnyen megrémültek. Ötletes. Egy perc türelmet. Kérem, kérem. Donna Cecilia. Ennyi munka egy pár óráig tartó ünnepségért.
Mikor utazik? Azonnal, csak elbúcsúzni jöttem. Móró nem tehet semmit. Első a feleség, és Beatrice okos feleség. A herceg nyilvánosan felpofozta, de mégis feleség. Míg én... Így nem maradt más választásom, mint a házasság vagy a kolostor. Én pedig a házasságot választottam. Az öreg Bergamini gróf felesége leszek. Ünnepségek, tornajátékok. Hogy elherdálja lángelméjét Leonardo mester. Én is. Mennyi időt, érzést herdáltam el. Mennyit. Égönnel. Lodovico il Moro nőül veszi Beatrice d'Estét, és Cecilia Galeráninak el kell hagynia Milánót. Így Cecilia, az egyetlen nő talán, aki gyöngéd érzelmeket keltett Leonardóban, örökre eltűnik az életéből. A lovagok mind felöltöztek? Igen, mind. Te mire vársz így? Gyere egybe öltözni! Igazíts meg a fövegét! Így jó lesz? Erősíts meg az övét! Igen. Le! Most fordulj meg. Így, rendben van. Úgy, vigyázzatok a fövegekre, és te ne csellengelj. Gyere, Andrea, nézzük tovább. Mi ez? Mit csinálsz ezzel a csizmával? Húzd már fel! Egy bajlódsz még vele. Gyerünk gyorsan! Ki ez a főfödő? Ne hagyjátok szanaszét, öltözni, gyorsan, gyorsan! A lovak már türelmetlenek! Jaj, mit piszmogsz? Jól közd meg, nehogy leessen rólad. Gyerünk! És most hallgassuk meg, mit írt Leonardo a Codex Atlanticusban. Január 26-án, amikor San Severino gróf házában a tornajátékra készülődve a gróf szolgái vadember jelmezüket próbálgatták, Giacomo az egyikük ágyához sonfordált, előhúzta a pénzes zacskóját, és kiszedte belőle a pénzt. Elmehetsz. Az acskó. Hé, te! Mit akar? Az acskó! Na és? Te dobtad le. Mindent láttam. Semmit. Hol a pénz belőle? Hova tetted? Mi? Semmit. Mondd meg. Láttam, amikor a földre dobtad. Láttam. Hova tetted a pénzemet? Mondd. Én nem vettem el semmit. Az acskó üres. Te dobtad a földre. Láttam. Azonnal add vissza a pénzem, érted? Add vissza a pénzt. Hagyd őt. Add szépen vissza a pénzt. Én nem vettem el. Nem? Na. Nem, mester, ne! Hagyja már abba! Ott volt az ekényében. Az acskómból szedte ki. Eresszen el! Továbbá egy ízben a páviai Agostino mester megajándékozott egy szattyánbőrrel, hogy abból csizmát csináltassak magamnak. A bőrt Giacomo ellopta tőlem. Szalai, mit csinálsz? Semmit. Mit eszel megint? Semmit. Mi az, hogy semmit? Gyere ide. Na, gyere, gyere. Hát igen, ánizsos cukorka. Kinek adtad el a szattyánbőrt? Persze egy csizmadiának. De mennyiért? Én semennyiért. Tehát eladtad. Nem. Semennyiért nem adnak el, te pedig eladtad. Na mennyiért? 10, vagyis 20 szoldóért. 20 szoldó ánizsra? 20 szoldó óriási összeg volt. Gondoljuk csak el, hogy egy pár cipő akkoriban 3 szoldóba került.
Kiadásaim Szalajra az első évben. Egy köpeny 2 líra, 6 ing 4 líra, egy bélelt ruha 5 líra, 24 pár cipő 6 líra, összesen 17 líra. ...24 pár cipő egy évben. Ez mindent elárul a fiúról. Ki ez a Giacomo? Egy orénói paraszt gyermeke. A neve Giacomo Caprotti. Leonardo keresztelt el Szalainak. Így hívták Luigi Pulci hőskölteményének egyik ördögfiguráját. Leonardohoz befészkelődött kis ördög gátlástalanul űzi gaztetteit, és Leonardo ironikus türelemmel jegyzi fel sorjában valamennyit. Andrea di Ferraránál vacsorázván Szalai 2 helyet evett és 4 helyet okozott kárt, amennyiben eltört 3 flaskót és kiöntötte az egész bort. Aki lop, hazudik, arcátlan és torkos. Szalai nagyon szép és bájos teremtés volt, írja Vasari, és Leonardo sok mindenre tanította őt. Nos, azt mondhatjuk eredménytelenül. Leonardo mégis magánál tartotta, mert kedvelte, és mert ugyanolyan tárgyilagossággal tanulmányozta, mint egy tudós a vadállatok viselkedését. Maradj nyugton. Nem tudok. Akkor mozogj. Ó! 1493-ban elkészült Francesco Sforza emlékművének gipszmodellje, és Mária Sforza és Maximilián császár esküvője alkalmából kiállították Milánóban. Sajnos nem mutathatjuk meg ezt a szobrot, mert nem tudjuk, hogy milyen volt valójában. Csak néhány vázlatunk van Leonardótól, de egyik sem a végleges terv. Van egy pompás kis viaszmodell egy firenzei magángyűjteményben. Alighanem erről beszél Vasari. Elveszett egy kis viaszmodell is, amelyet tökéletesnek tartottak. Ha látni nem is láthatják az emlékművet, hallhatják a dicsőítésére írt verseket a kortárs szemtanúk tollából. Baldassare Tacconi költő. Lodovico Sforza apja emlékére oly szobrot emeltek, amely nagyságával, fennkölt szépségével bámulatot keltett. Lancino Cuzio. A régi udvaron valóságos csoda, Leonardo Vinci óriási lova a dicső családnak örök emlékére. De jóval fontosabbak Giorgio Vasari sorai róla. Akik látták Leonardo hatalmas agyagmodelljét, úgy vélekedtek, hogy szebbet, fenségesebbet sose láttak. A kolosszus 7 méter magas volt, a lábától a fejebúbjáig. Bronzba öntéséhez mintegy 200 000 font fém kellett. Szaporán, szaporán! Ettől kezdve Leonardo feljegyzéseit az öntésről szóló tanulmányok töltik meg. Sangallo és Fra Luco Pacioli, a kiváló matematikus, felkeresik műhelyében. Figyelj a sűrűségre, vigyázz a lánggal! 200 000 font. Ilyesmit még senki se csinál. Különös edények. Ilyeneket se láttam még. A tűz hevének jobb kihasználására különleges kemencéket terveztem. És ezek a lepároló készülékek mire szolgálnak? Ismét tanulmányaiba merülve Leonardo feltalálja úgy mellesleg a kettős terű lombikot, amely több száz más találmányával együtt az ismeretlenség homályába veszett, és amelyet csak sok-sok évvel később találtak fel újra. Nem a kemencék aggasztanak, hanem a bronz. 200 000 font. Most a herceg minden bronzát ágyukba önti. Lodovico il Moro ma végre Milánó jogos ura lett. Unokaöccse Gian Galeazzo meghalt. Azt beszélik, ő mérgezte meg, de valószínűbb, hogy betegség vitte el. Ma végre Lodovico il Moro fejedelem. És mától fogva örökre melléje szegődik a félelem és a gyanakvás. Megerősíteni. Igen, igen. Megerősíteni. Megerősíteni Vigenát, Navarrát. Megerősíteni Páviát. Megerősíteni.
A franciák szorongatják a hercegséget, amelynek anyagi bázisai kimerültek. Az új fejedelem megerősít, rettegve a gondolattól, hogy elveszíti annyi bűn árán megszerzett uralmát. A Leonardo lovához szánt bronzot is elküldte már Ferrarába, hogy ágyukká öntesse. Július 16-án. ...1493. július 16-án eljött hozzám Katerina. Ki ez a Katerina, akinek a neve egyszeriben felbukkan Leonardo egyik naplójában? Az anyja? Az apja halálát illető feljegyzéseiben Leonardo sajátos módon így ír. Este 7-kor meghalt az apám. Este 7-kor. Megismételve, hogy este 7-kor. Július 16-án eljött Katerina. Mit jelenthetett ez? Július 16-án. Az apját és az anyját illető hírek közötti ösztönös kapcsolatot? Azt viszont nem írja, hogy az anyám. Csak azt írja, Katerina. Katerina. Hát akkor... Várj itt meg. Mi dolgod itt? Eredj, menj innen, siess, gyerünk! Ó! A többiek előtt továbbra is Katerinának szólítja. Katerina? Nyau! Szalai! De hogyan szólította vajon szobájának rejtekében? Semmit sem hagyott sejtetni magáról. Becsukta maga mögött az ajtót, hogy érzelmeit szinte beteges szeméremmel elrejtse. Még 2 Katerinára vonatkozó feljegyzés enged némi betekintést Leonardo oly érzelemszegénynek tűnő életébe. Az első így szól. 1494. január 29. Katerina 10 szoldó. 10 szoldó kereken. A másikra váratlanul bukkantak rá az úgynevezett Poster Kódex egyik lapján. Katerina elhantolásának költségei. Katerina elhantolásának költségei. 3 font viasz, 27 szoldó. Ravatalozás, 8 szó. Keresztvitele és elhelyezése, 4 szoldó. A halott kiszállítása, 8 szoldó. 4 pap és 4 kispap, 20 szoldó. Harangozás, imakönyv, halott mosdatás, 2 szoldó. Sírások, 16 szoldó. A ravatalozásra fordított kiadás arra utal, hogy a halottakat akkoriban fedetlenül szállították. Aztán megemlíti Leonardo a Katerinát kísérő papokat. 4 fő, 4 pap és 4 kispap. Nem fényes, de nem is szegényes temetés. Majd a menetet végig kísérő harangozás költsége. És végül a sírások.
Leonardo mester. Leonardo naplójának megszámlálhatatlan lapjain Katerina neve többé nem szerepel. A forgatókönyvet írta és rendezte Renato Castellani. Leonardo da Vinci, Philippe Leroy, Kovács István. Narrátor Giulio Posetti, Somogyvári Rudolf. Fényképezte Toni Secchi. Zene Roman Vlad. Se la cosa amata è vile, l'amante si fa vile. Quando l'amante è giunto all'amato, quando il peso è posato.